mert nagyon érdekel minket a kínai kultúra, a kínai hagyományok, illetve a zene az abszolút, igen. Nagyon szereti a kínai kultúrát, és ezért jöttünk, hogy megnézze. Hát, hogy nagyon jó ez a koncert, és szerintem nagyon jó, érdemes volt, hogy eljöttünk. A reggelnyitás óta itt vagyunk a családdal, a kisfiunk nagyon szerette nyilván a zenés, táncos tartalmakat. Hát igazából ugye tudjuk, minden évben különböző állatokhoz kapcsolódik ugye a kínai holdúév. Idén ugye, ha jól tudom, ugye az a kígyónak az éve lett. A magyar-kínai barátság már legendássá vált, a jövőt illetően pedig csodálatos ígéreteket hordoz magába. Az eddigi eredményeink kiválóak, és bízunk abban, hogy a következő időszakban még szorosabban tudunk együttműködni. Mung Szifacáj!